És ezt nem is úgy tekintem, mint egy munkát, hanem mint egy életfeladatot, amin keresztül megnyilatkozhatom, és nem csak én nyilatkozhatom meg, hanem bizonyos információk eljuthatnak az emberekhez ezen keresztül. Hát a legtöbbjük olaj, van köztük akrilkép is, van köztük kevert technika is, de nagyon kevés ez még az elsők közül való. A legtöbb az olajfestmény vászonra készültek. Abszolút az egyetlen hiteles ember számomra, aki ebben a témakörben visszhangom lehetett, vagy aki olyat tudott nekem mutatni, amire figyelni tudtam. És neki köszönhetem azt, hogy eljutottam odáig, hogy képes legyek ellenállni annak, hogy ez az erő, ami rajtam keresztül áramlik, amikor a munkáim készülnek, ez ne meggyilkoljon engem, hanem felemeljen, és élni hagyjon. És nagyon, hogy mondjam, nehéz korszakai voltak az életemnek, amiben ő mindig kitartott mellettem, és olyan erőt adott nekem, amit soha mástól nem kaphattam meg. Elég nehéz pálya ez, mert a művészet az egy olyan dolog, amit mindenki a saját belső világából kiindulva ítél meg, hogy tetszik neki, vagy nem tetszik. Ez nem olyan, mint egy hosszú távfutó verseny, hogy aki a leggyorsabban beér, akkor az az első és az a legjobb, hanem ez teljesen egyedi elképzelések szerint értékelhető. Nekem az a fontos a művészetben, hogy átjusson az az isteni üzenet, az a lényeg, ami a létezés kiinduló pontjait boncolgatja, és folyton olyan dolgokkal kell foglalkoznunk, ami kívülről jön. A külső dolgokat kell kézben tartanunk, és az, hogy ez igazából belőlünk indul ki, ezt nincs is időnk sokszor átgondolni és ezzel szembesülni. De úgy gondolom, hogy ha az ember teljes meggyőződéssel csinálja azt, amit csinál, akkor nincs olyan dolog, ami gátat szabhat. Meg kellett járnom a poklokat a legmélyebb bugyráig, hogy föl tudjak törni a mennyekig, nem emelkedni, törni, mert onnan már csak az az egy út vezet fölfelé. És át kellett mennem egy olyan transmutációs folyamaton, lehet így fogalmazni, ami tökéletesen leégetett rólam minden olyan dolgot, amire már nincs szükségem, de szükségem volt ahhoz, hogy eljussak idáig. Mi ismerjük ugye egymást jó néhány évvel, ezelőtt találkoztunk utoljára Debrecenben, sok idő eltelt azóta. Bejártad ezt az utat, most itt egy kiállítás, ami csak a tied, ahol ülünk és beszélgetünk. Megérte ez az út? Megérte.